Ezek a fegyvertároló állványoknak az a célja, hogy ne férjen hozzá bárki azokhoz a fegyverekhez, amely ez konkrétan a svéd rendőrségnek készült, arra alkalmas, hogy nem csak a kulcsokat tudjuk, hogy kinél vannak, hanem a fegyvereket is tudjuk, hogy kinél vannak. Ugyanúgy, mint hogy a kulcsokat, itt is egyesével tudjuk azonosítani a fegyvereket. Van bennük egy apró kis RFID jelző, egy ilyen rádióhullámos azonosító, amely képes megmondani, hogy ez a fegyver éppen hol van berakva, tudjuk ellenőrizni, hogy be van ez állva, és csak az az ember veheti föl, aki arra jogosult.